Turmezei Erzsébet. Gyertya. Kis karácsonyfa gyertya. Szép fehér. Felültörött. Talán semmit se ér. A belén észrevenni már, hogy égett. És én mégse dobom el, mint semmiséget. Nézem. Elémbe állítom majd a kezembe forgatom. A cirádáit, ferdeségét, törött voltát, sok betegségét, mind tudom már, mind ismerem. Igénytelen, értéktelen. Szépsége, ékessége, ára nincs semmi. Mégse dobom el. Félreteszem karácsonyfára. Majd a lángjában ész szemem, s nem lesz nekem igénytelen, értéktelen. Sok betegsége, ferdesége, törött volt a nem semmisége, ha ott lobog az ágon. S vezérlőm, világom, útmutató fény Betlehem felé. Tekintetem sugarát vissza, lelkem száll századokon vissza. A nagy csodát csodája újra, és megremek belé. Magában semmi, félredobnám, de ha zöld fenyőről ragyog rám a szívem fölviszi az égig, az eget meg lehozza hozzá. Kezembe forgatom, nézegetem, és valami egyre assúgja nekem, hogy ez a kis gyertya az életem. Görbe, törött, beteg. Valami, amit senki nem keres, mert észrevenni nem is érdemes. Végigélni se volna érdemes, ha nem lenne karácsony. Ha ki nem gyúlhatnék sokat magával karácsony esti, csodálatos fákon. Ha Betlehem felé utat mutatva nem ragyoghatna, nem világolhatna, végigélni se volna érdemes. De van karácsony. De van karácsony. és én úgy szeretem kisgyertja életem. Ameddig karácsonyra vártam, értelmét, célját soká nem találtam még egy szép, angyalénekes halk estén Betlehembe értem, s fel nem újjongtam, most már értem. Most már tudom, miért is élek ezen a nagy sötét világon, hogy világítson kicsi gyertyalángom előre, Betlehem felé, és megváltatlan, megváltóra váró, sok emberszív dobbanjon meg belé. Kis karácsonyfagyertya, szép fehér, Felül törött? Talán semmit se ér. De ha zöld fenyőről ragyog rád, a szíved felviszi az égig, az eget meg lehozza hozzád.